Tisztelet! Ezzel kezdtem szeptemberben, és ezzel is fejezem be. A következő hónapok a pihenésé, a kikapcsolódásé, az erőgyűjtésé. Te ébresztő óra, légy nyugodt, tankönyvek, ti is pihenjetek. Iskolafolyosok szótlanok, holnaptól várnak vizek, hegyek. Szólítom Énes Annát, kitűnő tanulmányi eredményéért. Is ráfér nagyon egy alapos pihenés, szeptemberben találkozunk, és ez nem fenyegetés. Az év eleje óta várok, hogy kimondjam ezt a mondatot, hogy a 2015-16-os tanévet ezzel lezártnak tekintem. Köszönöm. Kikorosztályatok már, akkor történik valami, az le van fényképezve.